Köszöntöm Soltész Miklós államtitkár urat. A mai előadásnak a címe, illetve a lényeg az, hogy az állam és az egyháza kapcsolata. Nagyon sok liberális újságíró szokta azt kritizálni, hogy túl közel van az állam az egyházhoz, és lehetőleg ezt minél távolabb el kell ezt a két intézményt választani egymásról. Ön erről mit gondol? Szélső liberálisok, ők azt szeretnék, ha az egyház nem is működne, és a egyházak azok tényleg, mint a kommunista időben, teljesen csak a templom falak közé lennének visszaszorítva. Nyilván ez jellemezte is az elmúlt 25 évből egy ilyen 15 évet, amikor a szocialistákkal főleg egy vadliberális párt tevékenykedett együtt, és rombolt sok területen. És én azt gondolom, hogy ennek az időszaknak, ami elmúlt mondjuk 5 év most, és a következő időszaknak is ez lesz a feladat, hogy részben ezt helyre tegyük. Másrészt pedig azt a gondolkodást, amely az egyházakat csak a hitéletbe próbálja úgymond száműzni, azt pedig fölül kell írni. Hiszen hogyha megnézzük, hogy csak iskola fenntartásba, közoktatásba 17%-nyi feladatot vállaltak át az egyházak, de ennél sokkal nagyobb, 13%-nyi, 17%-nyi szociális területen, és ami ennél még nagyobb a gyermekvédelem területén, ott meg 27%, akkor az azt jelenti, hogy olyan hatalmas nagy társadalmi, közösségi feladatot vállalnak, amiben lelki pluszt is visznek. És pont mondjuk, hogyha a gyermekvédelmet nézzük, a legnehezebb élethelyzetben lévő gyermekek, ifjú embereknek az életében segítenek. Tehát én ezt a gondolkodást abszolút nem tudom elfogadni. Az egy más kérdés, hogy nyilván az állam a döntéseivel segíteni kell tehát a döntéseink keresztül segíteni kell az egyházaknak, és nem szólhat bele az egyházak életébe. Ön szerint mi az egyházak legfontosabb funkciója, bármilyen vallásról és bármilyen felekezetű egyházról is legyen szó? Hát nyilván elsősorban azok a hittételek és a hit tanítás, amit ők képviselnek, ez teljesen természetes, hiszen ezért egyházak. Az egy más kérdés persze, hogyha valami társaság mondjuk bizniszből alakul, csak azért, hogy mondjuk szociális normatívát vagy bármit leszívjon a múltban, hát az nem egyház. Vagy pedig nem olyan tevékenység, amit érdemes támogatni, de nyilván elsősorban hitéleti. És a hitéletből viszont fakad nagyon sok minden, és hála Istennek azt kell mondani, hogy a legtöbb egyháznál, tehát a keresztény egyházaknál minden, de nagyon sok másnál is, azt kell mondanom, vagy a zsidó felekezeteknél, hogy ott a szociális terület, az oktatási terület, azok mind-mind olyan az egyházak életéhez teljesen szorosan kötődő funkciók, amikre még egyszer hangsúlyozom, az államnak is, és minden egyes embernek szüksége van. Ha megnézzük mondjuk az egyházi iskolák iránti érdeklődést, hogy mennyire sokszor nagy a túljelentkezés, hogy olyanok is, akik adott esetben nem hívők, de keresők, valami más szeretnének a gyermeküknek, vagy többet, akkor ez mind az bizonyítja, hogy ez mégiscsak értékeket képviselnek az egyházak. Tisztelt elnök úr, tisztelt főleg budaörsiek! Először is hagy kapcsolódjak egy kicsit elnök úrnak a gondolataihoz szentéletű Márton Áron püspökkel kapcsolatban, hiszen ha életéről valóban készülne egy film, valóban több olyan dokumentumot is még, amit fel lehet lelni most még Erdélyben összegyűjtenék, és összegyűjtenének, annak óriási nagy jelentősége lenne. És én hagyj emeljem ki, talán abban az időszakban, amikor tényleg nem túl pozitív hírek érkeznek 25 év után Erdélyből. Voltak nehéz időszakok a Ceausescu rendszer bukása után is, de most megint egy ilyen hidegháborúsnak tekinthető folyamat indult el. Biztos ismerik a történéseket, Gyergyó Szent Miklós polgármesterét házi őrizetbe tartják, Csíkszeredájét, a egyházi szervezeteinket, legyen az katolikus, görögkatolikus, protestáns egyházakhoz tartozó református vagy unitárius testvéreknek az életét, nagyon megnehezítik különböző adminisztratív és sokszor pedig fenyegető lépésekkel. És éppen ezért azt gondolom, hogy Márton Áron püspöknek az a kiállása, amit egész életén keresztül mutatott és bizonyított, talán erőt és segítséget adhat az Erdélyben élő, Párciumban élő testvéreinknek is, és természetesen nekünk is, hogy még inkább segítsük az ő életüket. Egy dolgot szeretnék kiemelni az életéből, és azt hiszem, ez mindenki előtt példa lehet. Amikor a második bécsi döntést követően visszakapta Magyarország Észak-Erdélyt, akkor a határ
úgy húzódott meg, úgy húzták meg, hogy Gyulafehérvár, a püspöki székhely, az nem Észak-Erdélyhez került, hanem maradt Romániában. És mindenki tudja azt, hogy sajnos a reakció ellenreakciót szül, a rossz és adott esetben fölösleges fenyegetések és lépések azok ellenreakciókat szülnek. Így mindenki tudta azt, hogy azok, akik nem Észak-Erdélybe kerülnek azokban az években, esetleg hosszú évtizedeken keresztül maradnak ott román területen, bizony nagyon nehéz élethelyzetbe fognak kerülni. És Márton Áron volt az, aki azt mondta, hogy annak ellenére, hogy ő nyugodtan átköltözhetett volna Kolozsvárra, áthelyezhette volna a székhelyét máshova is, nem tette ezt, mert azt mondta, azok között a magyariai között kell maradnia, akik a legnehezebb élethelyzetbe kerültek azzal, hogy meghúzták ott a vonalat, és a déli erdélyi részek maradtak román területen. Én ezt azért emeltem ki, és mondtam el önöknek Márton Áron életéből, mert azt hiszem, egy embernek a nagyságát, egy embernek a valóban szent életű mindennapjait, hónapjait és éveit, ezek a történetek közül, ez is, vagyis a sok-sok történet közül ez is talán kiemeli, és hát minket is erősíthet abban, hogy amikor nagyon nehéz élethelyzetben vagyunk, nagyon nehéz döntést kell hoznunk egy-egy élethelyzetben, legyen bármilyen szakasza is az életünknek, akkor vannak támpontok, vannak segítségek, vannak olyan emberek, akiknek az élete bizony mintát és példát adhat nekünk. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, amikor gondolkoztam ezen az előadáson, vagyis ezen a mai estén, hogy hát mi legyen pontosan ennek a menete részemről. Olyan tekintetben mondom ezt, hogy most szárazan elmondjam el, hogy mik azok a jogi keretek, mik azok a lehetőségek, amelyek a magyarországi egyházak és a magyar állam között megvannak. Akkor inkább azt a másik utat választottam, hogy megpróbálom részben példákkal illusztrálni azt az együttműködést, ami megvan közöttünk, másrészt pedig egy kicsit táblatokba is kitekintést adok. És a kitekintést azért is talán fontos, mert sok-sok olyan nehézség van most a nemzeti oldalon belül, sok-sok olyan széthúzás jelét érzékelik a mi szavazó bázisunk vagy szimpatizásaink, amit egy kicsit érdemes helyre rakni, vagy kicsit érdemes egy másik szempontból nézni. Aki Budaörsre érkezik az autópályáról, és nem ismeri Budaörset, az azt gondolja, hogy nem áll Budaörs semmiből, csak kétszer-három vagy kétszer-négy sávos autó bevezetői, kivezető autópálya szakaszból, nem áll semmi másból, mint olyan hát bevásárló központokból, amit el se tudtunk képzelni 30 évvel ezelőtt, és nem biztos, hogy egyébként túl nagy örömmel vesszük ez mindegyiknek a jelenlétét, de mégis egy ilyen helyzetet lát valaki Budaörsből. Ellenben, hogyha mondjuk fölmegy a Kálvária dombra, és onnan tekint le erre a csodálatos környékre, akkor egy egész más táj és összkép tárul elé. Látszik a csúnya is. Látszik olyan is, ami tájsebb. De látszanak mondjuk azok a dombok, amelyek Budaörset körülveszik, látszanak azok a házak, amelyek a szép kertekkel is, és hát a szép utcákkal övezve vannak. Tehát azt gondolom, hogy a kép az sokkal összetettebb. És ez így van akkor is, amikor az ember egy magasabb hegyre, mondjuk a Piris csúcsára, vagy a Magas Tátra, vagy pedig bármilyen hegyre fölmegy, legyen az a Hargita, legyen az mondjuk a Fogarasi Havasok, vagy még magasabb hegyre is. Egész más szemmel látja az ember a dolgokat, hogyha egy kicsit van kitekintés, rálátás, meg tudja különböztetni a dolgokat. És én egy kicsit erre hívnám önöket, erre biztatnám önöket, hogy nem csak most, itt ma este, hanem az elkövetkezendő hetekben, hónapokban is azokat a lépéseket, amelyeket az elmúlt években megtettünk, és aminek eredménye igenis látszik, és azokat a lépéseket, amelyeket még most is meg kell tenni az ország vezetésének, és amelynek meg lesz az eredménye, nem céltalan döntések, azokat egy kicsit más kitekintésben nézzük, és ne csak azokat az élethelyzeteket, amelyek éppen adott esetben családokat, bizonyos közösségeket, mondhatnám azt is, hogy jogosan bosszantanak, vagy bőszítenek. Én átéltem, és hogy egy kicsit akkor ebbe a kitekintésbe bevonhatom önöket, én átéltem az elmúlt kormányzati ciklusban szociális családügy gyermekvédelemnek az átalakítását.
iszonyatosan nehéz volt. Az első évben, első két évben bárhova mentem, nem mondom, hogy mindenhol magyarázkodni kellett, de mindenhol meg kellett értetni azokat a lépéseket, amelyeket évtizedek óta hurcoltunk magunkkal, és amelyeket a lépésekkel meg kellett változtatni, mert úgy tovább nem lehetett. Azt hiszem, nem mehetett tovább. Azt hiszem, a rokkant nyugdíjrendszer átalakítására mindenki emlékszik, hogy milyen visszaélések voltak, és valóban, aki rászorult, aki elesett, akit valóban súlyos helyzetben van, vagy volt, az pedig mennyire kiszorult adott esetben a rendszerből. Vagy nekem az egyik, hát tényleg szívemhez közeleső terület volt a gyermekvédelmi terület. Megörököltük egy kommunista időszaknak a gyermekvédelmét, ami nem szólt másról, mint azokat a gyerekeket, akikkel nem bírtak, otthonokba, adott esetben javító intézetekbe dugták, és még jobban elzártak a társadalomtól, még jobban elzárták az életüket attól a lehetőségtől, hogy amikor felnőtté váljanak, akkor visszatérjenek a normális élethelyzetbe. És sikerült megváltoztatni 4 év alatt azt a számarányt, ami úgy nézett ki, hogy 2/3 gyermek a 22 000 gyermekből, körülbelül 2/3 volt nevelő otthonokban, javítóintézetekben, és csak 1/3 volt az, akik családközeli ellátásban részesültek, és 4 év alatt sikerült ezt az arányt megváltoztatni. Ha egy gyermeken, ha egy családon segítettünk ezzel, akkor már nagyot tettünk. De itt sok 10 000 emberről van szó, hiszen nem csak a gyerekekről, hanem mondjuk a befogadó családokról is, és azokról is, akik majd vissza fogják felnőtt korba fogadni a gyermekvédelemben lévő gyerekeket, és ők közöttük fognak élni. És sok-sok ilyen döntés volt az elmúlt évek során, aminek az első években a tapasztalatai, az értelme, egyáltalán az, hogy miért is csináljuk, sokszor mi nekünk is, akik mondhatnám úgy idézőjelben, hogy a tűz közelében voltunk, még nekünk is nehezen volt érthető. De mégis egy idő után azt gondolom, hogy sokan elfogadták, hogy meg kell azokat a lépéseket tennünk, amit az elmúlt években megtettünk. És itt akkor egy kicsit már az egyházakhoz közeledve, hagyd mondjak múltból olyan történetet és olyan gondolatokat, amelyeket azt hiszem mindannyian átéltünk, és nem a régmúltra megyek vissza, nem a kommunista időbe, amikor az egyházüldözés különböző fokait és fokozatait éltük meg. Kezdetben ugye a szerzetesek, papok és az egyházi vezetők elüldözésével, kivégzésével, leültetésével, börtönbe zárásával, utána azt követően ugye az iskoláknak a korlátozásával, hogy hány egyházi iskola lehetett, és így tovább, és így tovább, és nem akarok a 70-es, 80-as éveknek a puha egyház ellenes időszakából túl sokat felidézni, de azért amikor most valaki liberális vagy szocialista politikusként azt meri állítani, hogy 70-es, 80-as években minden rendben volt, minden szabadott, az hazudik. Az nagyot hazudik, mert akkor is ugyanúgy megfigyelték az egyházi embereket. Aki látta a Tisztartó című filmet, az tapasztalhatta, hogy még 90 március 10-ig, vagy a első szabad választásokig is, hogyan próbálták befolyásolni, akár egy szerzetesrend, akár egy pap, akár pedig a civil életnek, egyház közeli civil életnek az életét. Tehát erről ne beszéljünk. De arról viszont érdemes beszélni, hogy valóban az a 25 évszázad, tehát 25 év, amit magunk mögött hagytunk, és amiben mindenki úgy reménykedett, hogy akkor most jön valaki nagy varázsló, és egy pillanat alatt minden megváltozik. És ez mégsem történt meg, de hogy egyházi területen milyen politikát folytatott a szociál-liberális kormány, azt sokan megélték, és láthatták, és tapasztalhatták. Hiába volt egy olyan szerződés, amit ugye szentszéki vagy vatikáni szerződésnek hívunk, és amit egyébként még először Horth Gyula kötött meg a Szentatyával, II. János pápával, és zárójelben mondom, bár lényeges, amennyiben II. János Pál pápa nem lengyel pápa lett volna. Nem ismerte volna a kommunistáknak a sajátját, nem ismerte volna a kommunistáknak a viselkedését, akkor nem az a megállapodás köttetett volna, hanem egy sokkal enyhébb, ami az egyházaink számára sokkal nehezebb helyzetet hozott volna. És azért hagyd mondjak becsületére egy elhunyt politikus életéből, még hogyha sok szempontból azért bíráltuk, nem voltunk vele egy gondolatvilágban, de legalább ezt el kell ismerni, hogy a Szentatyának az az egyénisége, amivel
százezreket, sőt, sokszor ifjúsági világtalálkozókon milliókat is meg tudott fogni, meg tudta fogni azt a kommunista minisztert, akiknek a korábbi időszaka több mint kétséges. És ezt az embert sikerült meggyőzni egy olyan szerződésről, aminek az eredménye sok tekintetben fontos az egyházaink és az egyház és az állam kapcsolata szempontjából. De hozzáteszem, nyilván minden szerződés annyit ér, és az akkor kap tartalmat, amivel megtöltik. És ezt a tartalmat próbálta, főleg az SZDSZ nevezetű alakulat teljesen szétverni, vagy pedig hát olyan helyzetbe hozni az egyházakat az elmúlt másfél vagy két évtizedben, amelyek nagyon nehéz helyzetbe hozták egyházainkat. És hogyha csak abba belegondolnak, hogy mondjuk erkölcsi téren ez mit jelentett, hogyha 2010-ben nincsen kormányváltás, nagy többség nem söpri el őket, akkor 2010. szeptemberében magyar óvodákban az úgynevezett gender elméletet már bevezették volna, azaz a fiú nem fiú, a lány nem lány hivatalosan, hanem egyes és kettes, majd megválasztja a nevét, a nemét, amit akkor, amikor majd úgy gondolja, hogy dönthet a sorsáról. Ezen úgy sokszor mosolygunk, sokszor tényleg az ember is úgy gondol vissza, hogy hát, és legyintünk is rá, hogy ez komolytalan ez a dolog, de hogyha abba belegondolnak, hogy sok-sok országban, Európa több országában, Észak-Amerika több országában bizony a gender elmélet olyan hatalmas nagy lehetőséget kapott az elmúlt évek során, vagy évtizedek során, amivel teljes rombolást indítottak el, akkor az ember megdöbben és rájön, hogy mekkora nagy kegyelmet kaptunk azzal, hogy 2010-ben ezt a változást meg tudtuk lépni. És sok-sok ilyen volt az egyházi iskoláknak a kivéreztetése, az egyházi szociális otthonoknak a kivéreztetése, és sorolhatnám tovább, hogy apró módszerekkel, ügyes kis trükkökkel, vagy trükkök százaival, ahogy a klasszikusok mondták, hogy lehet kivéreztetni, tönkretenni az egyházakat. És itt 2010-ben, a választások után, én azt gondolom, egy óriási nagy változás történt. Túl azon, hogy még szenvedtük az előző időszaknak azt a sok-sok rossz döntés sorozatát, miszerint érdemes volt úgymond idézőjelbe egyházat alapítani, biznisz egyházat, vagy pedig hát üzleti alapon beírni egy egyesülés, vagy bármi közösség teremtést mögé az, hogy egyház, mert abból adott esetben mind oktatási, de főleg szociális területen nagyobb normatívákat lehetett leszívni. És itt van két olyan nagy lépés, amiről sokszor nem látunk bele a sok-sok hibája és a sok-sok nehézség ellenére, mégis egy nagyon fontos lépés volt, főleg az úgynevezett Klebersberg intézménynek a létrehozása. Sok hiba van benne, nagyon nehéz egy ekkora területet mozgatni, de végre elértük azt a helyzetet, azt az állapotot, amikor már az állam saját kezébe vette a közoktatást, és az állam az egyházzal való jó megállapodás, jó viszony alapján, és nem üzleti alapon adja át az iskoláját a egy-egy biznisz egyháznak. És azért, hogyha belegondolnak, és itt nem bántva adott esetben egy, nem mondom ki a nevet, mert ráadásul itt van a média is, de mondjuk egy olyan egyháznak, aminek semmi köze Magyarországhoz, vagy csak a néhány másfél évszázadig voltak itt Magyarországon. És most Borsodban pedig iskolákat tartanak fönn, és Borsodban iskolás gyerekek kénytelenek egy kereszténységtől egy teljesen idegen kultúrát, vagy úgymond egyházat, nem is úgymond, mert igazi egyház, bocsánat, tehát egyházat magukba szívni, akkor azért belegondolnak, hogy egy ilyen megjelenne itt Budaörsön, vagy itt a környéken, mekkora fölháborodás lenne. És ezt annak idején az állam nem tudta megállítani, mert az önkormányzatok leszerződtek, megkötötték a szerződést, és utána ezek az egyházak, valamelyik valós, valamelyik biznisz módon vitte tovább az iskola fenntartását. És ez igaz szociális intézményekre is. Most éppen a strasbourgi megállapodás, vagy bocsánat, strasbourgi pernek, ahol beperelték az egyházat, az államot 16-an, 16 úgymond egyház, annak az időszakát próbáljuk lezárni, megegyezni azokkal, akik egyébként tisztességesen működtek, de valóban az egyházi törvény átalakításának bizonyos szempontból sérültjei voltak, és vannak olyanok, akik teljesen biznisz alapon jöttek elő.
olyan trükkökkel próbáltak, kuruzslásokkal próbálkoztak pénzt bevenni az emberektől és az államtól pedig elvonni, amit meg kellett akadályozni. És nem azért, mert az állam beleszólhat adott esetben egy egyháznak az életébe, de ha valami nem egyház, ha valami csak üzleti alapon jön létre, ha nincsenek hitelvei, a hitelveik az nem fix, biztos alapokra helyezkednek, akkor azt nyilván nem engedheti meg egyetlen állam sem, hogy a közösség pénzét, a közösség adókon keresztül befizetett pénzét, azt mások üzleti alapon elvegyék, vagy pedig átcsoportosítsák saját maguknak. És itt volt a másik nagy döntés, az a szociális gyermekvédelmi főigazgató vagy intézménynek a fölállítása, ahol szintén mondhatjuk úgy, hogy államosítottunk szociális gyermekvédelmi intézményeket önkormányzatoktól, és most már az állam adhatja tovább külön szerződésnek a keretében az egyházaknak, ami én azt gondolom, hogy jó a római katolikus egyháznak, jó a görög katolikus egyháznak, jó a református, baptista, evangélikus és más egyházaknak is, és jó az adófizetőknek is. És itt szeretnék kiemelni egy olyan dolgot, már csak azért is, mert ugye az adóbevallások előtt vagyunk, és az 1+1% befizetése az sokakat érint, és sokakat pozitívan érinthet abban az esetben, hogyha nagyon sok a felajánlás. Ez pedig nem más, mint az egyházaknak a társadalmi szerepvállalása. Az, hogy az egyházaknak nagyon fontos és szükséges a hitéleti, a tevékenység, az senki nem vitatja. Ezért alakulnak, ezért alapultak. Valamelyik több ezer éve, valamelyik 2000 éve, valamelyik 500 éve, valamelyik néhány száz éve. De mégis hit elveken nyugszanak. Ellenben, vagyis emellett viszont az egyházak társadalmi tanításának része, a legtöbbnek része a közösségi szerepvállalás. És hogyha mondjuk keresztényként, gondolom itt azért a keresztény értelmiségének szövetségének a találkozóján keresztény emberek ülnek itt, de mondjuk, hogyha valaki ezt az előadást megnézi a közösségi televízión keresztül, és úgy belegondol Magyarország élethelyzetébe, akkor többnyire azért az alapok, mégis az ezer éves alapok azok a kereszténységhez köthetőek. És a keresztény embereknek a elmúlt ezer évben mégiscsak a krisztusi tanítás adott minden szempontból segítséget és támpontot. És ebben benne van a szociális terület, szegények és árváknak a fölkarolása, benne van a gyermekvédelem, ahol a bármilyen módon bajba került fiatalok, gyermekeknek a segítését szolgálják, és benne van az oktatás nevelésnek a területe is, ami legalább olyan fontos egy nemzet életében. És aki visszaemlékezik arra az időszakra, amikor még kommunizmus volt, és ugye csak 8 egyházi iskolát engedtek fönntartani az állam és a kommunista párt, akkor azért mégiscsak azzal a érdekességgel is találkozhattunk, hogy egyes egyházi iskolákban nem besugónak, hanem egyszerűen, hogy ott jobb nevelést kapnak, párt vezéreknek a gyerekei bekerültek. Hogy azután ő rájuk hogy hatott, mint hatott, az a 4 év, amit ott eltöltöttek ezekben az iskolákban, az mindenkinek a maga lelkiismeretének a kérdése, de hogy pozitívan hatott, abban én biztos vagyok. És milyen érdekes, ugye, hogy azok, akik tiltották, azért az egyháznak ezt a tevékenységét, ezt örömmel, úgymond igénybe vették gyermekeik számára. És mi sem bizonyítja jobban, hogy az elmúlt 25 évben, mikor megjelentek sorra az egyházi intézményeink, még egyszer hangsúlyozom, hogy az oktatás, nevelés, a szociális és a gyermekvédelem területén olyan kapósak voltak, hogy a túljelentkezés még ma is nyomon követhető. Itt néhány számot hagy mondjak el, inkább érdekességként, hogy milyen az egyházi jelenlét. A köznevelés, közoktatásban nagyságrendileg 13%, a szociális területen 17%, és a gyermekvédelem területén pedig 27-28%. Egyházi jelenlét, és ez óriási. És itt már senki nem mondhatja azt, hogy mindezeket, az intézményeket csak azok veszik úgymond igénybe, azok használják, azoknak a gyermekei járnak, vagy szeretteik vannak ezekben az intézményekben, akik egyházakhoz kötődőek, vagy kötődnek.
szorosan hívők, hanem olyanok is, akik vagy keresik a hitet, vagy érzik azt, hogy az egyházak egy kicsivel többet is tudnak adni. Nem mondom, hogy minden esetben, de azért sokszor azokban az intézményekben, amelyeket ők tartanak fönn. És itt kell kiemelnem azt, kell mondanom az elmúlt 4 évnek talán az egyik legnagyobb lépését, hogy ezek az intézmények nem csak, hogy bizonyos szempontból megsokszorozottak az elmúlt 4 év során, például a gyermekvédelem területén 2-szeresére növekedett az egyházi jelenlét, de a szociális területen is nagymértékben növekedett a köznevelés területén is, de ami legalább ilyen fontos ezeknek az intézményeknek az életében, az az, hogy a fix támogatást és a kiszámítható támogatást megkapják az intézmények. És itt megint vissza kell térnem a úgynevezett vatikáni, vagy ami hivatalos szentszéki megállapodásra, hogy nem kirekesztő. És bárhova megyek, akár a szomszéd országokba, vagy pedig Lengyelország, vagy bármilyen más országba, ahol az egyházi jelenlét jelen van a szociális és köznevelési területen, mindenhol irigykedve mondják az egyházak, hogy ilyen megállapodás sehol sincsen náluk. Tehát hiába van, hanem a szentszéki megállapodás, ami a katolikus egyházat segíti, emellett az összes egyházra vonatkoznak azok a lehetőségek, plusz támogatások, amelyet a katolikus egyház megkap. Ugyanúgy megkapja a református fenntartó, ugyanúgy megkapja egy evangélikus fenntartó, vagy bárki más. És azt hiszem, ez mindenképp példaértékű. Például Felvidéken, Szlovákiában, ott jóval kevesebb az egyházi iskoláknak a támogatása, mint az állami, vagy pedig a civil iskoláké. Ezzel szemben Magyarországon fordítva van, nem azért, és itt szeretnék egy nagyon fontos dolgot nem eloszlatni, hanem megértetni, nem azért van a plusz támogatás, mert az egyházak azok kiemelt szerepben vannak, hanem van egy olyan számítás, ami összeveti az iskola teljes fenntartásának a költségei szerte az országban, és tulajdonképp azt a kiegészítést, amit mondjuk egy önkormányzat, egy jómódú önkormányzat, mondjuk úgy Budaörsre egy gazdag önkormányzat meg tud adni az iskoláinak, egy kevésbé jómódú vagy kevésbé gazdag kevesebbet ad, és ebből számolnak egy átlagot, és ezt az átlagot kapják meg arányosan az egyházi felekezeti iskolák. Tehát ez egy óriási lépés volt az elmúlt évek során, plusz még azzal, hát mondhatom így, hogy megfejelve, hogy az egyházi, hogy a katolikus egyházzal megtörtént a szentszéki megállapodásnak a kibővítése, felfrissítése, és hát további biztos alapokra helyezése, finanszírozás szempontjából is, de más szempontból is. Amit mindenképp szeretnék kiemelni, az a feladat, amit az egyházak a karitatív területen végeznek. Én a karitatív tanács elnökeként, ami nem egy nagy dolog, mert a munkámhoz szorosan tartozott az elmúlt 4 év során is most is, de mint szépség, mint öröm, mint olyan terület, amivel nagyon sok emberrel lehet segíteni, tényleg azt kell kihangsúlyoznom, hogy a 7 tagból 6 egyházi. És ez óriási. És emellett még mondjuk a pluszban ott vannak társultakként a görögkatolikus egyháznak egy karitatív szervezete, és ott van a zsidó felekezetnek egy karitatív területe, egy külön szerződéssel, vagy külön megfigyelő státuszban, de egyben együtt is dolgozunk. És sokszor akár a Dunai Árvíz, akár most a kárpátaljai nagyon nehéz élethelyzetben lévő embereknek a megsegítése, ezek mind-mind a karitatív szervezeteknek az összefogásával sokkal inkább segíthetőek voltak, és sokkal inkább támogatni tudtuk a rászorultakat. Ami mindenképp fontos, és mindenképp szeretnék kiemelni ezen a területen, hogy azelőtt most is van ugyan versengés a karitatív szervezetek között, de azelőtt sokszor azzal szembesülhetünk, hogy mondjuk volt egy árvíz a Tisza mellett, vagy a Bodrognál, vagy bárhol máshol, és oda özönlöttek egy faluba, mert a tévé azt a falut mutatta, vagy azt a települést mutatta be, míg onnan 10-20-30 kilométerre a segítség nem jutott el.
most már az együttműködésnek köszönhetően olyan leosztás történik a szervezetek között, hogy mindenki megkapja területileg a támogatást, és nem csak az árvíz során, hanem azt követően az újjáépítések során, vagy a katasztrófák újjáépítésének vagy egy katasztrófák következtében az újjáépítés során is megkapják a támogatást. Amit mindenképp még szeretnék önöknek kiemelni, és ezt azoknak hangsúlyozom, akik adott esetben liberális emberként nézik, de nem vadliberális emberként nézik a világot. Tehát az egyik azért az jó lenne, hogyha mi elfogadjuk azt, hogy senkit sem lehet úgymond a kereszt víz alá hajtani és terelni. Senkinek nem lehet a világnézetét úgy változtatni és őrá ráerőltetni, amit ő nem akar. Az egyházak, azok mindenképp egy lehetőséget biztosítanak. De azért az is elképesztő másik oldalról, hogy a nagy liberalizmusnak és a vad liberalizmusnak ugye a gondolkodói, azok úgy képzelik el, hogy azért az egyházak azok tűnjenek el. Vagy minimum a templomok falai közé tűnjenek el. És semmi más. Nem tudják azt elképzelni, hogy az egyházaknak a társadalmi szerepvállalása az milyen pozitívet hoz, milyen pozitív értéket hoz egy-egy társadalom életében. És amikor az ember nyitott szemmel jár Európában, hozzáteszem adott esetben Észak-Amerikában is, akkor ezek a gondolatok még inkább felerősödnek. Én néhány hónappal ezelőtt Lengyelországban járhattam, és ott a II. János pápának a volt titkárával, Dzsivis érsek atyával beszélgethettem. Fantasztikus, nagyszerű ember. Ő volt az, aki már krakkói érsek korában is együtt dolgozott Wojtylával, és elkísérte utána Rómába, és végig együtt volt mellette. És ő mondta szomorúan, hogy az a Lengyelország, amelyről kívülről mindenkinek az a képe, hogy hát többnyire vallásos, többnyire keresztény emberek lakják és élik. Ez a Lengyelország most, legalábbis az a mostani kormánya, elfogadta a gender ideológiát. Azaz bevezették az óvodákba, és majd folytatják az iskolákban is. És ez megrázó volt számomra is, hogy az az ország, amelyről az ember azt gondolná, hogy mégiscsak a kereszténységnek egyik védő bástyája Európában, ott is milyen küzdelmet kell az egyházaknak folytatni, sokkal nagyobbat bizonyos szempontból, ideológiai szempontból adott esetben, sokkal nagyobbat, mint a kommunizmus idején. És ezt azért mondom kicsit, mert a következő, amit még befejezésére én szeretnék kiemelni, az, hogy általában demográfia, családok és végülis a nemzetnek a jövőjének a kérdése. Az pedig megint csak szorosan kapcsolódik az egyházaknak a tanításához és az életéhez. És nem én mondom, nem hivatalosan, mint államtitkár vagy az államnak egy képviselője, hanem egyszerűen elmúlt évtizedeknek a kutatásainak az eredménye az, hogy mindazok, akik vallásos emberként élnek, több gyermeket mernek vállalni. Mindazok, akik vallásos életet élnek, Kopmáriáiknak a felmérése, azok általában az idősebb korukban is az egészségi állapotuk jobb, mint aki teljesen ateista. És ez nem azért van, mert most a magasabb rendű emberekről van szó, de nagyon szeretném ezt hangsúlyozni. Tehát nem ítélhetünk meg senkit, és én személy szerint nem is ítélnék meg senkit, aki mondjuk nem fogadja el egyházaink, vagy egy-egy egyháznak a társadalmi tanítását. De az biztos, hogyha van valakinek hite, ha van valakinek biztos támasza, akkor sokkal könnyebben tudja elviselni az élet nehézségeit, az életnek a gyötrelmeit, de hozzáteszem adott esetben az életnek a szépségeit is könnyebben tudja elviselni. Gondolok itt mondjuk olyan sportolókra, akik nem tudják a túlzott sikert elviselni, és adott esetben tiltott szerekhez folyamodnak, vagy más irányba megy el az életük. De visszatérve arra, hogy éppen ezért miért fontos az egyházaknak a társadalmi jelenléte mondjuk a családok életében is demográfiai szempontból, egyértelműen kimutatható az, hogy a vallásos emberek miután több gyermeket vállalnak, ilyen tekintetben a gyermekvállalás, ami tulajdonképp a mindennapjaink része,
és hála Istennek elindult fölfele azért mégiscsak az elmúlt évek során sok-sok adat, épp pozitívan, és volt, ami csökkent, mindjárt azt el is mondom, ebben mind-mind nagy szerepe van az egyházainknak. Az elmúlt években, most már 20 hónap óta folyamatosan nő a gyermekeknek a száma. És ezt annak ellenére, ezt a sokszor a demográfusok nem hangsúlyozzák, annak ellenére, hogy a szülők képes korú fiataloknak a száma az meg csökken. Hiszen gondoljanak bele, hogy a Ratko korszak gyermekei ugye az 50-es években, 50-es évek közepén születtek, utána volt egy lefele menő hullám, az ő gyerekeiknél volt a 70-es évek közepén egy újabb hullám, majd az ő unokáiknál volt a következő, és most már abból lefele megyünk. És ennek ellenére utóbbi 20 hónapban nő a gyermekvállalásnak az aránya. Még nem dőlhetünk hátra, meg egyáltalán ez nem azt jelenti, hogy demográfiai gondokat megoldottuk. De nő a házasságok száma, és ami számomra örömteli, hogy 20%-kal csökkent az elmúlt időszakban a válások száma. És ez egy óriási nagy szám. Mert megpróbáltunk az elmúlt években, pontosan az egyházakkal közösen, olyan pályázatokat támogatni és elindítani, amelyek hónapokon, adott esetben egy éven keresztül is a fiatalokat, fiatal családokat, adott esetben idősebb családokat is megszólítottak, hogy az élet nehézségeit hogy kell feldolgozni. És amikor én Márton Áronnal kezdtem, akkor azt gondolom, hogy az nagyon fontos, hogy mind a gyermekeinknek, mind a következő korosztálynak, akik majd megszületnek, és mind akik az életben vagyunk, azok az egyes nehézségeket, amelyek minden nap érnek minket, kisebbek, nagyobbak, kudarcok, fájdalmak, betegségek, ezeket hogy tudjuk feldolgozni? És hogyha ezeket megtanítjuk gyermekeinknek feldolgozni, megtanítjuk a fiataloknak feldolgozni, akkor adott esetben a családi életükben is a nehézségeket, a kudarcokat, azokat az életszakaszokat, amelyek valamilyen oknál fogva nem mondjuk a házasságkötés kezdetéhez kapcsolódó időszakhoz lehet összehasonlítani, azokat is át tudják vészelni, és utána ugyanúgy boldog életet tudnak tovább élni. És ezekben a döntésekben, ezekben a segítőkész gondolatokban az egyházaknak megint csak óriási nagy szerepük van, és az elmúlt évek során hatalmas nagy segítséget adtak. És bár azt mondtam, és elnézést kérek, hogy befejező gondolat, Márton Áron kapcsán egy gondolatot még engedjenek meg. Ez pedig nem más, mint a határon túli egyházainknak a támogatása. Néhány napja Erdélyben voltam, azelőtt pedig nem sokkal kárpátaljaiakkal találkozhattam, voltam is ott nem keveset az elmúlt időszakban is. Mindezt azért mondom, mert az ő megmaradásuk, a magyarságnak a megmaradása, hozzáteszem egyébként itt Magyarországon is a nemzetiségeinknek a megmaradása, amire nekünk büszkék kell, hogy legyünk itt Budaörsön is, mondjuk a németségnek a megmaradása, de görögök is vannak itt, vagy mások is, az nagyon nagy mértékben függ és múlik a hiten. Hogy van-e hit, van-e vallás, van-e olyan egyház, amely segíti a családokat, vagy nincs. Sokkal nagyobb a beolvadás, sokkal nagyobb a kisebbségi létnek a teljes szétbomlása azokon a területeken, ahol mondjuk nincsen papunk, ahol nincsenek lelkészeink, és nincsen jelen, élő módon az egyház. Éppen ezért az egyház, és mondhatom így, nemzetpolitikánknak is a része az, hogy a határon túli egyházakat is támogassuk, nem kicsi mértékben, mert támogatjuk részben a hitéleti tevékenységükben, támogatjuk részben az oktatási tevékenységükben, és ami legalább ilyen fontos, a hozzájuk kötődő közösségeknek a részeit is támogatjuk, pontosan azért, hogy az a szövet, vagy az a közösség, amelyet ők hát megtartanak és erősítenek, az mindenképp fönnmaradjon, és ezzel a magyarságnak a szerepe is amennyire lehet megmaradjon, akár Felvidéken, akár Kárpátalján, akár Erdélyben, Párciumban, Délvidéken, vagy a más területeken is. Én köszönöm szépen, hogy meghallgattak.